Sziasztok, ez itt a TechTeszt. Most egy Gigabyte Z170-D3H alaplapot fogok nektek bemutatni. Így néz ki a doboza. És hátul van némi specifikáció róla, amiről majd még részletesebben beszélünk. És akkor lássunk bele. Most az alaplaphoz mellékelnek 2 darab SATA kábelt, egy használati utasítást, driver lemezzel együtt, némi reklámanyagot, több nyelvű összeszerelési útmutató, elvileg magyar is van benne. Még egy kis papír. Akkor itt van a hátlapi lemez. És adnak hozzá még egy okosságot. Ez a gépháznak az előlapi kivezetéseit lehet ebből belerakni, és akkor egy csatlakozóként lehet kezelni az egészet, hogyha netán szét kell húzni, nem kell vele sokat kínlódni. És nézzük az alaplapot. Nos, így néz ki. Ezen már LG 1151-es processzorfoglalat van, DDR4-es memóriákat fogad. Akkor van rajta 2 darab egyszeres PCI Express foglalat, egy 16-szoros, egy 4-szeres, mindegyik 3.0-ás, és még van 3 darab hagyományos PCI foglalatunk. Akkor nézzük a csatlakozókat. Ugye van rajta egy 8 csatornás audio, USB 3.0, ide jön a hálózat, szintén USB 3.0, van rajta HDMI csatlakozó, DVI, sima VGA, 2 darab USB 2.0 és egy egér billentyűzet kombó. Ő pedig itt egy C-típusú USB csatlakozó, amiről azt kell tudni, hogy ez egy újfajta fejlesztés. Elvileg bármilyen formában bele lehet lesz dugni a kábelt, több teljesítményt tud leadni, stb. Teljesen jó dolog. Az alaplapon a hangrész, mint láthatjuk, külön van választva a többitől, így kisebb a zaj, állítólag 115 decibel jelzaj viszonnyal rendelkezik a hangrésze. És van benne egy kis optikai tuning, tehát itt ezek a sávok itt világítanak, hogyha üzemel a dolog. Akkor itt van még 2 USB 3.0-nak csatlakozóhely. Ide jönnek a gépház kivezetése, sima USB csatlakozó. Van rajta kommunikációs port, meg még egy kis extra, még plusz hangkivezetés. Kondenzátorok hosszú élettartalmúak benne, illetve még a lényeg, van rajta még egy M2 csatlakozó, hogyha esetleg valaki olyan SSD-t rakna bele, akkor semmi akadálya a nagy teljesítménynek. A processzort 8 tűs távcsatlakozóval kell még ellátni pluszban, úgyhogy dióhéjban ennyi. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!